Amikor felnézünk az égre, a mai technológiával már látjuk, hogy az univerzum végtelen, hatalmas és határtalan. A technológia gyorsan fejlődik, van már mesterséges intelligencia, és az ember apró, jelentéktelen lénynek tűnhet. A technológia minden bizonnyal meghaladja majd az ember értelmét. Akkor vajon szükség van még hitre? Vagy elég, ha az ember lelkiismeretes és felelősségteljes? Kedves barátom, amikor látjuk a technológia fejlődését, hajlamosak vagyunk jelentéktelennek érezni magunkat. De miért engeded, hogy ez elnyomjon? Tegyünk fel egy alapvető kérdést, ki alkotta az mité? Az embert Isten képére teremtették, az mité pedig az ember alkotta. Az mi csupán összegyűjti az emberek adatait, és egy átfogó választ ad. De ezek a válaszok is az embertől származnak. Sokan pesszimisták, amikor az mire gondolnak, mert csak a saját szűk nézőpontjukból szemlélik. Attól félnek, hogy nem lesz munkájuk, mert az mi átveszi a helyüket. De miért nyomaszt ez? Mert nem látod a nagyobb képet. Azok az emberek, akik tágabb perspektívában gondolkodnak, nem félnek az mitől. Egy híres kereskedelmi vállalkozó, aki nem hisz Istenben, azt mondta, az mi nem tudja helyettesíteni az embert, mert az ember teremti, és az ember folyamatosan képes újítani. Mi csak egy új korszakba léptünk, meg kell tanulnunk, hogyan használjuk bölcsen az mité, egy idő után már csak eszköz lesz a kezünkben. Fontos megértened, hogy az minek nincs erkölcse, nincs élete benne. Nincsenek érzései, nincs akarata, ezek mind olyan tulajdonságok, amelyeket Isten az ember lelkébe helyezett. Az életed tehát értékes, és Isten előtt felelős vagy. Lehet, hogy van lelkiismereted, és tudod, mi a jó és a rossz. De ha ismered a Bibliát, tudod, hogy az ember elbukott Istentől elválva, és még a lelkiismerete is romlottá vált. Mit jelent az, hogy a lelkiismeret romlott? Mi úgy beszélünk a lelkiismeretről, mintha az jót jelentene. De mennyire jó vagy te valójában? Mennyire tiszta a lelkiismereted? Mi a mérce? Az értelem és a törvény az alapja. Például lehet, hogy valaki azt mondja, a kutyahús ehető. Régebben, amikor Észak-Kínában jártam, meghívtak, hogy egyek kutyahúst. Láttam, hogy amikor ők ették, a lelkiismeretük nem vádolta őket. De ha nyugaton akarsz kutyahúst enni, megbüntetnek érte. Miért? Mert más a törvény, más az értelem. Így a lelkiismeretnek nincs szilárd alapja, a kultúra változásával együtt változik a jó és a rossz érzékelése. Egykor csak egy férj és egy feleség volt a norma, ma már akár egy férj és 3 feleség is elfogadott lehet, a lelkiismeretehez is hozzászokik. De Isten törvénye nem változik. Isten azt mondja, egy férfi és egy nő. Azt mondja, ne ölj, ne kívánd más vagyonát, ne tégy hamis tanúbizonyságot. Minden hazugság, akár nagy, akár kicsi, bűn. Láthatod tehát, hogy Isten törvénye változatlan, míg az ember saját tetszése szerint változtatja az erkölcsöt. Ezért a lelkiismereted, bármennyire is jónak tartod, nem éri el Isten mércéjét. Ezért ne csak a lelkiismereted szerint élj, hanem Isten igazsága szerint. Ha nem ismered az igazságot, a jónak hitt dolgok sem biztos, hogy valóban jók. Lehet, hogy azt mondod, most már ismerem az igazságot, és rájövök, hogy amit eddig tettem, az mind rossz volt. Pál apostol is ezt mondta, az akarás megvan bennem, de a jót véghez vinni nem tudom. Ó, jaj nekem, ki szabadít meg ebből a nyomorúságból? Ebben a pillanatban azonban Jézushoz fordult. Hálát adott Istennek, mert Jézus Krisztus által, Isten fián keresztül, már nincs kárhoztatás. Ezért először meg kell ismerned Isten törvényét, aztán meglátnod, milyen mélyre zuhant az ember, végül Krisztushoz fordulnod és követned őt. Az ilyen embernek nem kell félnie sem az mitől, sem az hatptől. Isten mindig új területekre fog vezetni téged. Az ember élete és értelme végtelenül képes fejlődni.